Gyalog indult útnak az autópálya mellett több mint 200 migráns Görögországban. A bevándorlók egy része a Szalonikihez közeli átmeneti befogadó táborból tört ki, mások a határtól mintegy 20 kilométerre lévő Polikásztró városából indultak el Macedónia felé. A rendőrség azt mondta nekünk, hogy 2-3 napot kell várakoznunk, majd ha kiürült a macedón határ, tovább mehetünk. A pénzünk azonban elfogyott, itt minden nagyon drága, és senki nem mond nekünk semmit, ezért indultunk el gyalog, mondta az M1-nek ez a kurd férfi. A görög-macedón határnál napközben buszokra ültették azokat a migránsokat, akiket nem engedtek tovább Nyugat-Európába. A görög hatóságok 50 eurót kérnek el azért, hogy Athénba, vagyis visszafelé szállítsák őket. Nincs más választásuk, hiszen Macedónia már 5. napja nem engedi be az afgánokat az országba. Az irakiak és szírek közül is csak azok mehetnek tovább, akik fényképes okmánnyal tudják igazolni magukat. A beléptetés nagyon lassan zajlik, ezért napról napra egyre többen torlódnak az átkelőnél. A szüleimmel várakozom a továbbhaladásra, együtt próbálunk eljutni Németországba. A testvéreim már ott vannak, Stuttgartban és Frankfurtban, a feleségem és a gyermekeim pedig Svédországban vannak. Megpróbáljuk egyesíteni a családot, mondja a szír férfi. A görög hatóságok mindent megtesznek, hogy lassítsák az áradatot. A kikötők felől érkező buszokat sokszor kerülő útvonalakra terelik, a nyilvántartásba vételi eljárást pedig órákon át végzik. Csütörtökön napközben csupán 50 bevándorlót engedtek tovább Macedónia felé. A szerb-horvát határon továbbra is mintegy 2000-en várakoztak, bár szerda éjjel Horvátország felől érkezett egy vonat Sídbe, erre csupán mintegy 630 kizárólag szíriai és iraki bevándorlót engedtek fel. Csütörtök este újabb vonat érkezését várták a migránsok Szerbiában. Őket buszokra ültetve felsorakoztatták a vasútállomás előtt a szerb hatóságok. A szerelménnyel este várhatóan mintegy 800 bevándorlót szállítanak tovább Horvátország felé. Közben Szerbiában a köztársasági elnök és a Nemzetbiztonsági Tanács bevezette a legmagasabb szintű készültséget, ami azt jelenti, hogy szükség esetén a katonaság is bevonható a határvédelmébe. És a bolgár parlament is hasonló határozatot hozott. Ennek értelmében engedélyezik a fegyveres erőknek, hogy a határrendőrséggel együtt őrizzék a határt.